Az energiafűz 2-3 centit nő naponta és évente betakarítható. A klasszikus energiaforrásokat felváltó növény alig néhány éve került Romániába. Benkő Sándor 2007-ben az elsők között telepített energiafűzt Csíkszereda szomszédságában. Az energiafűz hőértéke nagyobb, mint az akácia bükké. Miért? Ez most már egy részletkérdés, de tény, hogy erre laboratóriumi bizonyítékok vannak, és a gyakorlatban ezt használják. Tehát egy jó energiahordozó növényről van szó, ami hamar nő. Az energiafűz éves hozama 40 tonna szárazanyag hektáronként. Ősszel és télen aratják, termelése rendkívül gazdaságos. Azért, mert magas a szalicil tartalma, ezért az energiafűz aprítékot betakarításkor nem kell zárt, fedett épületekben tárolni, hanem egyszerűen kinn a természetben lehet hagyni. A biológusok és a természetvédők azonban nem örülnek az energiafűz termesztésének. Környezetvédelmi szempontból veszélyesnek tartják ennek a növénynek a telepítését. Az energiafűz termesztésére alkalmas területeknek a mérete Hargita megyében nagyon kicsi, tehát ezek ilyen nedves, tőzeges területekhez kötődnek, és ugyanakkor ezek a tőzeges területek természetvédelmi szempontból nagyon értékesek. Tehát egy pár évig mondjuk egy befektető felszántja helyet, beveti, beülteti energiafűzzel, tönkreteszi az ott levő növényzetet, és az állatvilág számára is alkalmatlanná teszi a területet, aztán jön egy fordulat és ott hagyja az egészet, tehát megszüntet egy működő ökológiai rendszert, és a haszna rövid távú, tehát hosszú távon semmiképpen nem támogatandó itt. Ott, ahol óriási területeken vannak erre alkalmas helyek, ott természetesen, de ez nem Románia. Sokan azonban úgy vélekednek, egyrészt rá kellene állni mindenképpen a megújuló energiaforrások hasznosítására, másrészt pedig a mocsaras, pangó területeket is művelés alá kellene vonni. Ezekre a problémákra tartják jó megoldásnak az energiafüzet. Mint megújuló energiaforrás? Megújuló energiaforrás, ott van rengeteg fű, ugye kaszálóinkat égetik fel, és ott van rengeteg biomassa, és elsősorban azt kéne használni, amink van, nem behozni és tönkretenni olyan helyeket, amik más értéket is képviselnek. Hát egyes fajok esetében fennáll a veszély, hogy kiszabadulnak úgymond termesztésből, ez nem feltétlenül érvényes az energiafűzre, de ugyanúgy van energiafű is. Tehát itt nagyon sok újítás van, emberek belefognak a dologba, mert rövid távon hasznot jelent, és hogyha nem vagyunk eléggé felvilágosultak természetismeret szintjén, tehát nem látjuk a hosszú távú értéket mondjuk az ilyen vizenyős területekben, akkor a rövid távú érdekeknek esnek áldozatul, és azok az értékek is fogynak, amink van. Romániában az önkormányzatok, egyházi intézmények tavaly óta pályázhatnak biomasszafűtés támogatásra. Ezért jelentősen megnőtt az érdeklődés az energianövények telepítése iránt. Egy jogszabálytervezet szerint az állam támogatná az ültetvények létesítését. Na most újra benyújtottuk Kelemen Attila képviselő kollégámmal, aki a mezőgazdasági bizottság alelnöke is. Végigtárgyaltuk a miniszter úrral és az államtitkárral, Táncos Barnával, és mi azt várjuk az első véleményezést, hogy a minisztérium szakemberei hogy viszonyulnak most ebbe az új helyzetbe. Biztos, hogy törvény lesz belőle. Előreláthatólag júniusban születik döntés arról a román parlamentben, hogy ősztől akár 50%-os támogatást is kapnak azok, akik a megműveletlen, lápos területeken energiafűzt telepítenek. Hargita megyében számos területen szépen megél egymás mellett a modern és a hagyományos, a legújabb technológiák és a legrégebbi eljárások. A vidék faállománya igen jelentős, és bár Hargita megye tanácsa egyre jobban ösztönzi a megújuló energiák felhasználását, mégis számos háztartásban manapság is fával fűtenek. Ám akad egy régi új mesterség, amely megpróbálja hagyományos módon hasznosítani a fahulladékot. Hargita megyében járva, ha elhagyjuk a korondi fazekasokat és Székelyudvarhely irányába tartunk, a Kalonda tetőn óriási fekete rakásokat figyelhetünk meg. Ma is innen kerül ki a benzinkutak boltjaiba, közértekbe, turisták által sűrűn látogatott helyekre a faszén.
Demjén József tavasszal barakra cseréli kényelmes farkaslaki otthonát, és késő őszig égeti a szenet az erdőben, távol a családjától. Egy életforma, ilyen hagyományos életforma. Én apóstól tanultam, de bár ne tanultam volna azt a szakmát. Miért? Hát nagyon leköti az embert. Nem szereti? Hát szeretni nem szeretem, veszem meg az a porcikám, amelyik kívánja, de muszáj. Csinálni kell. Egyébként Tamási Áron falujának ma már csak 10-15%-a keresi kenyerét szénégetésből. Kovácsmesterek vásárolták fel többnyire tehát ezt a terméket, a szénégetést, és ebből próbáltak megélni. Azt lehet mondani, hogy régebb, tehát nagyszüleink idejében talán a falunak 80%-a ezzel foglalkozott. Most változott annyiban a helyzet, hogy az ezelőtti pár jobb évnek köszönhetően, ami ezen a téren volt jobb, hogy többnyire ezek az emberek kinőtték magukat cégekké, vállalkozókká, és most már országon kívül forgalmazzák a szenet. Több-kevesebb sikerrel, ugyanis a fa ára megnövekedett, és ez a szénégető vállalkozókat is érinti. A pénztelenség miatt pedig lényegesebben kevesebbet piknikeznek, kirándulnak az emberek. Ugyanakkor az ukrán, lengyel és bolgár versenytársak alacsony áraival is fel kell venniük a versenyt. A vállalkozásba azért fogtam bele, mivel hogy fűrésztelepen van, és a hulladékból, tehát a mellék termékként csináljuk a faszenet. Párhuzamosan megy a szénégetés, a fűrészáru, és így tovább. A szülei, nagyszülei is foglalkoztak ezzel? Hát a szüleim foglalkoztak egy ideig, utána aztán ráhagyták, mert nem egy könnyű munka. Itt mintegy 100 köbméter fát borítottak be szalmával és földdel. Ez az úgynevezett baksa, azaz a szénrakás. Itt ez a hosszú rút, a végére kötünk egy rongyot, és gázolajat vagy motorinát, hogy mondjuk, hogy jó legyen. Rákössük, lelocsoljuk, egy gyufaszállal meg lehet gyújtani. Egészen bemegy a közepéig. A közepéig bemegy, ott száraz fával el van kezdve, száraz fával, és a tűz felmegy a középen a tetejéig. Egészen felmegy a tetejéig. A begyújtást követően a baksa folytott lánggal füstölök 10-11 napig. A szénégetők éjjel-nappal felügyelik a folyamatot. Az ősi mesterséget idézi meg a Szenes Napok elnevezésű rendezvény, amelyet minden évben megszerveznek a farkaslakiak a Kalonda tetőn.